Kedves barátaim! Ismét köszöntök titeket szeretettel. Most Juhász Zsabó barátommal együtt, aki örülök, hogy velünk lehet ezen a felvételen. A videósorozat negyedik részében volt szó arról, hogy mennyire fontos a megalázkodás az Úrral való kapcsolatban. Az apostol így szólt hozzánk, hogy alázatok meg tehát magatokat Isten hatalmas keze alatt, és ő majd felmagasztal titeket a maga idején. Jézus másképpen szól hozzánk. Ő azt mondja, hogy tanuljátok meg tőlem, hogy én szelíd vagyok és alázatos szívű. Vagyis ő előttünk jár jó példával a megalázkodásban. Ő maga alázta meg először magát. Ahogy ezt olvassuk a Krisztus himnuszban is, hogy önmagát megerősítve szolgai formát vett fel. Emberekhez hasonlóvá lett és emberként élt. Megalázta magát, engedelmes volt, mint halálig, mégpedig a kereszt halálig. Most Jézus szeretném csodálni az ő megalázkodásában, nagyszombaton, ami olyan, mint egy kimerevített képernyő az ő megalázkodásának a legmélyebb pontjáról. Ugye egészen a kereszt halálig alázta meg magát. Lejött a mennyből, a földre, a keresztre, aztán a sír mélyre tették. Ez a legmélyebb pontja. Az értünk meghalt örökkévaló Isten fia megalázta magát, hogy minket felemelhessen. Gyertek, csodáljuk őt, magasztaljuk. Eljött hozzám, mikor még bűnben éltem, felnyitotta a szemem. Szolgává lett önmagát megalázva, bűneimért szenvedett. Ő eljött hozzám. Eljött hozzám, mikor még bűnben éltem, felnyitotta a szemem. Segítségül nevét, és megmenekül.
a szemed. Szolgává lett önmagát megalázva, bűneidét szenvedett. Szolgává lett, szolgává lett önmagát megalázva, bűneidét szenvedett. Ha Jézust látom, itt a földön járva, alázatos, türelmes szolgaként, látom, hogy áldást áraszt a világra, kereszt halálra adja életét. A szíve áld és hálát megalázkodásodban is, amikor a legmélyebbre jöttél értünk, amikor odaadod magadat a kereszt halálra, amikor kész vagy leszállni a sírban, a poklokra értünk, állunk nagyságodért, a te megalázkodásodért. Próbálj felfogni. Nehéz. Az alázat meg nem érthető, az az áldozat fel nem mérhető, az a keresztút meg nem járható, az ember nélet Istennek való. Csodára áldva hódolok neki, értem is érnek gyümölcsei. Belülük élek, általuk vagyok, hozzána néki feltámadott. Ez az igazság még hirdethető, hogy az üdvösség ma elérhető, és a bocsánat elfogadható a bűnne terhelt embernek való. Vétkeit bánva ad magad neki, érted is égtek szent sebei. Eltörni mindet bármilyen nagyok, életre hív a feltámadott. Vétkeit bánva ad magad neki, érted is égtek szent sebei. Eltörni mindet bármilyen nagyok, életre hív a feltámadott. Gyertek, hozzuk az Úr elé az életünket, a bűneinket, mindent kész eltörölni. Letetjük itt a bárány, ráhelyezhetjük, ahogy az Izrael fia ráhelyezték a főpap közvetítésével minden bűnüket az áldozati bárányra, az Úr szent bárányára leteszem bűnömét.
Isten bárányának, teszem le bűnöm én, és lelkem béke várja ott a keresztövén. A szívem minden estől az Úr elé viszem, megtisztul minden szennytől a Jézus vérében, a Jézus vérében. Megtörve és üresen adom magam neki, hogy újjá minden gondom, keservem az Úrnak átadom. Ő hordja minden terhem, eltörli bánatom, eltörli bánatom. Szára álva a lelkem megpihen. Nyugszom Atyám házába Jézus kegyelmében. Az Ő nevét imádom most mindenek fel. Az én királyom, imámra feledett, imámra feledett. Olyan szeretnék lenni, mint ő. Szeretnék lakni nála, hol mennyei szereg, nincső harmóniában örök imát rebeg, örök imát rebeg. Valóban szeretnék, Urunk, olyan lenni, mint Te, alázatos szelíd. És addig is, ameddig elérünk, abban mennyei dicső harmóniába, ahol készülünk. Kérünk, taníts minket. Taníts minket híve, szíves szelídségre és alázatra. Taníts minket hű, szíves szelídségre, tükröződik lényünkön alázatot képen, csendes munkálkodásod, koldus alacsonyságod, jóság szépsége. Taníts minket, Jó Úr, igaz szeretetben, sugár a szék belsőkből szíved melegsége, sebeket bekötöző, könnyeket letörő.
Sebeket lekötöző, könnyeket letörlő, segítő készséged. Taníts minket hűvön, széles szerénységre, tükröző gyéklényünket, alázatot képe, csendes munkálkodáson,